boldog és sikerekben gazdag új évet kívánok mindenkinek. 2025 van, és ez az első videó, lezajlott a szilveszter, és ideje belevágnunk a 7. évadba, ahol lesznek majd újdonságok, viszont folytatjuk ugyanezt a roadshow-t, most már Szeba Vlog néven, tehát ami változás lesz, hogy nem lesznek számozva, már ez a videó sincsen számozva, mint ahogy megszoktátok, tehát nem lesz kiírva, hogy S7E1, magyarul Season 7 és Epizód 1, hanem gyakorlatilag már csak a videó címét láthatjátok. Rengeteg változás lépett életbe január 1-től, például megszűnt a Vodafone, és most már Van néven elérhető, valamint Bulgária és Románia is csatlakozott a Schengeni övezethez, tehát okirat ellenőrzés nélkül már át tudtak utazni az országba, viszont még mindig nincsenek repülőautók, és még mindig ugyanazzal a hévszerelvénnyel utazunk. Ami viszont újdonság, hogy a 2-es villamosvonal élete hamarosan meg fog változni, erről lesz első körben szó, aztán mondom a továbbiakat, addig is lássuk az új intrót. Miközben kihalad mögöttünk egy kacsa, ahogyan az előbb is említettem, a 2-es villamos élete meg fog változni gyökeresen. Ezt nemrég jelentették be, ugyanis idén 2025 első felében át fog épülni itt a mögöttem található viadukt, egészen az Ötvös tértől a március 15-e térig, de természetesen úgy, hogy a történelmi jellegét meg fogják hagyni, tehát nagy változásra ne számítsatok, hiszen az egyik legszebb villamosvonalról van szó, a világ egyik legszebb villamosvonaláról, amihez rengeteg turista érkezik évente, hogy lefilmezze, lefotózza. Ezért sokan nem fognak örülni annak a hírnek, hogy jönnek ide a kaffok. Ehhez egyébként többféle átalakításhoz lesz szükség, ami biztos, hogy a Vigadó tér nem fog átépülni, hiszen gyakorlatilag olyan szűk itt a hely, hogy most is ugye a villamos vágányokra történik a leszállás, és amikor elkezdtem videózni, akkor erről már beszámoltam, hogy a egyik legjobban elrontott megállóhely beruházás volt akkoriban, hiszen nem túl biztonságos, viszont nem tudják anélkül átépíteni, hogy a történelmi viadukthoz ne kelljen hozzányúlni. Úgyhogy helyette az Ötvös tér lesz magas peronokkal ellátva, és ami érdekesség, és amiről nem számoltak be, hogy mi lesz a Lánchíd alatti villamos alagúttal, hiszen ennek a kiszélesítéséről nem számoltak be a különböző hírportálok, hiszen jó kérdés, hogy átfér-e alatta a KAF, mert amikor kialakították a soroksári deltát, akkor kijelentették, hogy az akkori 2-es metrópótlóra, ami később, 3-as metrópótlóra, ami 2M nevet viselte, ami később a 23-as viszonylatjelzést megkapta, csak KCV-ket tudtak tenni, hannoveriek nem igazán férnek át ott az alagútban. Na már most, hogy egy sokkal szélesebb KAF hogy fog elférni, ez egy nagyon jó kérdés, de majd meg fogjuk látni, és ha elkezdik ezt az átalakítást, mindenképpen kilátogatunk és dokumentálni fogjuk. Most viszont menjünk át a következő témánkra, Közvágóhíd. Vagyunk már a Közvágóhídnál, és még nem zárjuk el a 2-es villamossal kapcsolatos témát, csak behozzuk mellé a vasutat is, hiszen szorosan kapcsolódik majd a villamosvonal élete ehhez a projekthez. Ugye tudjátok, hogy készül már a déli körvasút, itt vagyunk egyébként pont alatta, és nagyon sok szó esett már arról, hogy a Bartók Béla út felett hogy fogják majd átalakítani, hogy megépül majd az új hídszerkezet, és arra kerül át a forgalom, majd aztán a régit elbontják, és újat építenek helyette, így lesz ugye 4 vágány, viszont nem annyira lesz nehéz, mint itt a Közvágóhídnál, hiszen nyílt vonalról van szó, míg itt a Közvágóhídnál tudomásom szerint, hogyha láttam a látványterveket és helyesek, akkor az új Közvágóhíd állomás az pont ide a Soroksári út felé fog kerülni. Ugye komoly mérnöki kihívás lesz, valószínűleg ugye megépül először itt is az új híd, ugye látjátok, hogy le van kerítve az a rész, ugye oda fog pontosan megépülni a Budapest Park és a jelenlegi vasúti töltés közé, és az már úgy fog megépülni,
hogy peronokkal együtt, majd aztán gondolom elbontják itt a régi hídszerkezetet, és megépül az állomásnak, illetve a hídnak a második fele is. Ami viszont érdekesebb és értelmesebb lenne, hogy a villamos megállót át kéne ide helyezni, ahol most állunk, ami jelenleg egy szükségleszállóhely, illetve jó lenne, ha ott is kiszélesítenék a peront, és ott lenne a másik megállóhely, így sokkal közelebb kerülne a buszhoz, nem kéne átrohongálniuk az embereknek a villamos vágányokon, ami sokszor életveszélyes szituációt eredményez, hiszen láttam már egy jó pár fedélzeti kamerás felvételt, ahol majdnem elütötték villamossal azokat az embereket, akik éppen átrohantak a buszhoz. És ezt hogy lehetne kivitelezni, azt már is elmondom, hogy megszűnne itt a végállomás, és elmondom, hogy hova tenném én az újat. Tehát Közvágóhíd nem egy végállomás lenne, hanem csak egy megállóhely, ahonnan mindkét irányból le lehetne itt szállni a híd alatt. Tehát, ahogy említettem, ez a jelenlegi végállomás megszűnne, hiszen azért eléggé problémás tud lenni, főleg amikor csúcsidőszak van és egymás mögé állnak a járművek, és ugye 1000 éve tervezik, hogy hosszabbítanák a 2-es villamos vonalát, ugye a kvassai áttörésről is szó esett már, amit ugye Pintyőke live-jában is megemlítettem, ő egyébként nem tudott róla, de amikor meghallotta, ő azt mondta, hogy nagyon örülne, hogyha a 2-es villamos nem itt végállomásozna, hanem itt a Kvassai úton rákötnék a 51-es villamos vonalára, így gyakorlatilag tudnák gyorsítani a 2B viszonylatot, hiszen nem kellene a Haller utca, a Mester utcán keresztül közlekednie, hanem itt a Kvassai úton a Közvágóhíd érintésével tudná elérni a Mester utcát. Mindjárt meg is mutatok nektek, de ugye animáció is készült róla. Amiről viszont kevesebb szó esik, az a másik útirány, amit mindjárt megmutatok. Jelenleg ott van a 2-es villamos végállomása, láthatjátok, hogy megy fölötte a vasút, tehát tovább jönne itt a Obi előtt, és nagyjából erre lekanyarodna, kvassai áttörést ez jelenteni, itt középen haladna, és innen érni el gyakorlatilag a Mester utcát egy jobb bívvel, és úgy közlekedne a 2B. A másik útirány pedig erre felé vezetne egyenesen, ehhez ugye szükséges lenne ezt az épületet, jelenlegi hévtartózkodót áthelyezni, és ugye nagyon régóta tervezik a diákvárosnak a kialakítását, ugye ezen a területen, ahol a nagyvásártelep, egykori nagyvásártelep van, úgyhogy ez jelentene egy kötött pályás kiszolgálást, egyébként a tervrajzokban is szerepel, erről is találtam képet, úgyhogy nem én találtam ki, nem egy légből kapott ötlet. Vagyunk a jelenlegi H6-os végállomásánál, ahonnan Tökölre, illetve Ráckevére mennek tovább a hévek. Ugye naponta rengetegen sétálják le ezt a távolságot a 2-es villamos, illetve a hév között. Konkrétan nem lehet itt a gyalogátkelő helynél elférni egymás mellett, hiszen nagyon sokan szállnak át, és ez egy megoldás jelentene, hogy még a diákváros előtt áthoznák ide a 2-es villamos végállomását, hiszen a H6-os hévre egy sokkal jobb átszállás biztosítana, és hely is lenne rá bőven ezen a területen. Igazából itt csak a útban lévő hévtartózkodót kéne odébb helyezni, akár lebontani és egy sokkal újabb, modernebbet építeni a hévvezéreknek. Valamint ugye más szempontból is érdekes ez a helyszín, amiért előbb meg lehetne valósítani, mint a diákvárost, azt mindjárt elmondom nektek. Becske Andris most évvégén volt kint, hogy a 150-es vasútvonalat dokumentálja, hogy hol tart az építkezés, és ugye megemlítette a videójában, hogy Soroksári út állomásnak az utasforgalmi szempontja az megszűnik létezni, tehát a jövőben már nem lesz ott peron, nem lesz ott utascsere, és ezt egyébként tényleg ő mondta. Azért, hogy ne legyen szerzői jogi vita, ezért nem szúrom be ide, csak belinkelem, nézzétek majd meg, és döntsétek el, hogy ti mennyire hisztek neki, hiszen jött a másik közlekedési videós, aki ebbe belekötött, hogy nem fog megszűnni, ez baromság.
Most, hogy melyiküknek van igaza, azt nem tudom, én nem szeretnék igazságot tenni, de ha tényleg megszűnik, vagy nem szűnik meg, akkor is egy sokkal értelmesebb állomást ki lehetne alakítani itt Közvágóhídnál, pontosan ezen a szent helyen. Ugye erről csak egy egyszerű rajzot csináltam, tehát vonalakat, tehát nem egy műszaki tervet, mert én nem is értek ehhez, meg nem az én feladatom, hogy én ezt kivizsgáljam, hogy mennyire megvalósítható. Ez csak egy ötlet az én részemről, hogy látjátok, hogy itt ível át a 150-es vasútvonal, egy töltésen van, és itt lehetne egy megállóhely, pontosan ezen a helyen, és a 2-es villamost, hogyha meghosszabbítanák onnan, és átjönne ide, akkor ebben az évben lehetne neki is egy megállóhelye, vagy egy úgymond ideiglenes végállomás, amíg a diákváros nem épül meg és nem hosszabbodik meg arra felé. Itt sokkal több peront el lehetne helyezni, és nem lenne az, hogy egymás mögött állnak a villamosok, és várják, hogy ki tudjanak haladni. Úgyhogy, ja, és sokkal közelebb lenne a hév is. Tehát egy intermodális csomópontot lehetne létrehozni. A hév, akkor az S25-ös vonatok, a 2-es, 24-es villamos, illetve a 179-es busz között, hiszen itt lehetne egy busz végállomást is kialakítani a villamos végállomással együtt. Ja, és azt még nem említettem meg, hogy feljebb, ugye a déli körvasútnál is épül ugye a Közvágóhíd megállóhely. Hát úgymond megemlítettem, csak azt nem, hogy a vonatok között is egy sokkal jobb kapcsolat lenne. Igaz, egy megállóra lenne, tehát valaki dönthet úgy, hogy felszáll a villamosra egy megállóra, valaki lesétálja, de például ugye tervezik a railjeteket is megállítani majd ott, így akár ha Bécsbe szeretnének menni, mondjuk Dunavarsányból, most csak mondtam egy dolgot, nyilván erre nagyon kicsi lesz az esély, de például, ha jönnek Dunavarsányból és Bécsbe akarnak elmenni, akkor csak itt leszállnak a Közvágóhídnál és átszállnak a railjetre. Nem kell bemennie semmilyen pályaudvarra, se a Keletire, se a Kelenföldre, úgyhogy jóval egyszerűbb lenne. Valamint akik Kunszentmiklós Tas felől jönnek, ők is át tudnának szállni a 2-es villamosra, így jobban el tudnák érni a belvárost, anélkül, hogy Kökire vagy a Keletibe mennének. Nem tudom, mennyire tetszik nektek ez az ötlet, írjátok meg a véleményeteket a kommentben, és azt tudom már, hogy Rikári azt írta, hogy nem lenne egy hülyeség, tehát szerinte is jó ötlet lenne, remélem nektek is tetszenek az ilyenfajta ötletek, de sajnos nem én fogok dönteni erről, úgyhogy így állunk jelenleg. Nézzük meg még azért a déli körvasutat, vagyis a 150-es vasútvonalra gondoltam, mert a déli körvasútról nemrég volt szó, aztán menjünk át az Infoparkhoz, hiszen ott is mutatok egy érdekességet. És itt vagyunk most már Kén utca hévállomásnál, az egykori Soroksári úti vasútállomásnál, és ugye erről készült Becskinek videója, és tényleg nagyon furcsa lett itt a helyszín, hogy eltűnt a peron, illetve ugye a felüljáró. Hát a felüljáró eltűnéséről már én is beszámoltam, viszont a peron eltűnését még akkor nem tudtuk megtekinteni. Félelmetes. Itt át fog alakulni az egész vágányhálózat, ha minden igaz, és itt csak áthaladni fognak a vonatok. Ezért is mondtam, hogy értelmesebb lenne, ha már ilyen sokba kerül ez a projekt, kialakítani Közvágóhídnál egy vasútállomást, hiszen ott azért jóval több átszállóra lehetne számítani, mint itt a semmi közepén, főleg, hogy a hév is csak nagyon ritkán időszakosan áll meg. Ott viszont jóval több átszállási lehetőség nyílna, úgyhogy simán belekalkulálhatták volna a projektbe, de hát ez van. Úgy néz ki, hogy a kínaiaknak nagyon nem számít az utasoknak az érdeke. Ugye láthatjátok a egyetlen működő vágányt, munkavezeték nincsen, ugye ez a bilknek a kiszolgálása miatt maradt meg, de ugye amint megépülnek ide a vágányok, át fog oda kerülni a forgalom, és ő is felújításra szorul majd. Láthatjátok, hogy ennyi emlék maradt abból, hogy itt egykor egy állomás volt. Oda félre van dobva a Soroksári út tábla, mint egy darab szemét. Így néz ki. Ijesztő. Tényleg nem lehet felismerni, illetve ki van itt döntve a szelvénykő is, meg a csavarok is
a síntartó csavarok is ide vannak haigálva. Félelmetes. Egyébként most senki nem dolgozik, legalábbis én nem látok senkit itt, de így néz ki. És pont megállt a hév, de ugye a héven kívül csak a buszok szolgálják ki ezt a megállóhelyet. De én biztosra mentem és busszal jöttem, mert én sose tudom, hogy mikor áll meg a hév itt. És mivel csinálják a déli körvasutat, az egyes villamos helyett innen Közvágóhídtól Kelenföldig pótlóbuszokkal közlekednek az utasok. És a MOL Campus, ami Budapest első felhőkarcolója, akarom mondani ködben karcolója, eltűnt. És amiért erre jöttem, hogy megmutassam, hogy épül a MÁV új székháza. Itt van előttünk. Ide fog majd költözni Könyves Kálmán körútról. A következő megálló Haussmann Alajos utca, Szerényi út. És le is szálltunk az egyes villamos pótlóról, és ennyi volt már a videó. Remélem egy tartalmas anyagot tudtam nektek összeállítani, ahol érintettük a 150-es vasútvonalat, a 2-es villamost, valamint a MÁV új székházát. Írjátok meg ezekkel kapcsolatban a véleményeteket, ne felejtsétek el lájkolni a videót, és természetesen iratkozzatok fel. Ezt akartam mondani. Legyetek jók, találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!